amikor eljössz egy ilyen konferenciára. You don't become a leader when you read a book. Nem akkor válsz vezetővé, amikor elolvasol egy könyvet. It's a process. Mindez folyamat. It takes time. Amelyhez időre van szükség. And you have to give it time. És kell, hogy te magad rászánd az időt erre. I have been teaching leadership all my life. Egész életemben a vezetésről tanítottam. I am still growing. I am still developing myself. És még mindig növekszem, és még mindig fejlesztem magam. I have a real passion for you today. És igazán szenvedély lobog a szívemben számotokra. And that is for you to make a commitment today to, for a lifetime, learn how to lead. És ez a szenvedély pedig azért ég, hogy te magad is kötelezd el magadat az egész életen átvaló fejlődés mellett. If you will make a decision today to learn how to lead every day, someday you'll be a great leader. Hogyha ma döntést hozol és eldöntöd, hogy minden nap odaszánod magad arra, hogy jobb vezetővé válj, akkor egy nap jó vezető leszel. Everywhere I travel, there's a demand to hear me teach on leadership. Mindenhová, bárhol, ahol járok, mindenütt kérik tőlem, hogy tanítsak a vezetésről. Because there's a shortage of leaders. Azért, mert kevés a vezető. Never have I gone to a country, or never have I gone to a company and had them say this to me. Még soha nem jártam egy olyan országban, vagy egy olyan vállalatnál, ahol a következőt mondták volna. John, we're so glad you're here. John, nagyon örülünk, hogy itt vagy. We have too many great leaders in our organization. A szervezetünkben túl sok a nagyszerű vezető. We're just amazing in our leadership training. Egyszerűen lenyűgöz bennünket a vezetői képzésünk. And I hope that you can eliminate some of our leaders. I've never had anybody have too many leaders. És bízom benne, hogy segítesz nekünk, hogy megváljunk néhány jó vezetőt. There's always a shortage of Soha ezt még nem mondták. There's a shortage of leaders. Túl kevés a jó vezető. There's a shortage of leaders in Hungary. És túl kevés a vezető. There's a shortage of leaders in America. És Amerikában ugyanúgy túl kevés a There's vezető. a shortage of leaders in Romania. Romániában ugyanúgy túl kevés a jó vezető. And then I'm going to the Middle East. There's a shortage of leaders in the Middle East. Aztán ha elmegyek a közel-keletre, ott is túl kevés a jó vezető. There's always a shortage of leaders. Mindig az a helyzet, hogy kevés, túl kevés a vezető. That's why I have a good job. Ezért nagyon jó a munkám. There's a demand. Mert ott van a kereslet. That's why I sell millions of books. Ezért adom el a sok millió könyvemet is. There's a shortage. Mert kevés. It's a good thing. Nagyszerű, kevés a vezető. So somebody comes to a conference of mine. És akkor valaki eljön az egyik konferenciára, és azt mondja, John's going to teach me how to be a leader. John most megtanítja a frankót velem, hogy hogyan leszek jó. I promise you I'll teach you. Igen, ígérem, megtanítalak rá. But at the end of the day, it won't make you a leader. De aztán, amikor eltelik a nap, mindez nem fog téged jobb vezetővé tenni. It'll just start you on the process. Egy folyamatban elindulhatsz ezzel. I have people who go out and buy all of my books. Vannak olyan emberek, akik az összes könyvemet megveszik egy ilyen konferencián. And they walk out of the conference. És úgy mennek ki a konferenciára. I am a leader. Én vagyok a vezető, mondják. No. Nem. You're just a person who has a lot of books. Nem, csak valaki sok könyvvel. You have to read them. El is kell olvasnod őket. Buying a book won't make you a leader. Az, hogy megveszel egy könyvet, ettől még nem leszel vezető. Going to a conference won't make you a leader. Attól, hogy elmész egy konferenciára, attól még nem leszel vezető. It's a process. Egy folyamatról van szó. Do you have in Hungary microwaves? Használtok Magyarországon mikrohullámos sütőket? Where you put the food in, push the button and kind of beteszed az ételt, beprogramozod és zoom! Too many companies and organizations, they try to microwave leaders. Nagyon sok szervezet megpróbál mikrohullámos sütőben előállított vezetőkkel boldogulni. They get a person they want to train to be a leader. Van valaki, akit szeretnének vezetővé képezni, and they say, we want to train you, Bob. És azt mondja, John, szeretnélek téged kiképezni. Let us put you in our leadership microwave. Belehelyezünk a vezetői mikrohullámos sütőbe. They put him in a microwave. Bele is teszik a mikróba. Push the numbers. Benyomkodják a számokat. And they zap them. És egyszerűen megjön az eredmény. And they come out a Pop-Tart.
tulajdonképpen mi jön ki, esetleg a hatogatott kukoricának az alja. Just a Pop-Tart maybe. Igazából csak egy ilyen hatogatott kukorica fajta vezető. I don't want to microwave you. Nem szeretnélek beletenni a mikrohullámsütőbe. I want to marinate you. Nem szeretnélek jól belemeríteni a dologba. And I'm about to teach you now for the rest of this morning the 5 levels of leadership. És most szeretnék rátérni a vezetés 5 szintjére. And this teaching will teach you how to process yourself to develop as a leader. Arra a tanításra, amely segítségével átmehetsz azon a folyamaton, amelyel és amelyben vezetővé válsz. This is a very good teaching. Ez egy nagyon jó tanítás. When I go to West Point, our military academy, this is what I teach. Amikor a West Pointba, az otthon Amerikában a katonai akadémiára megyek, ott ezt tanítom. When I go to Microsoft, this is what I teach. Amikor a Microsofthoz hívnak, ezt tanítom ott is. When I go to Delta, this is what I teach. Amikor a Deltához megyek, ott is ezt tanítom. When I did the opening session at the United Nations, this is what I teach. Amikor az Egyesült Nemzetek megnyitó előadását tartottam, ugyanerről beszéltem. And now I'm going to teach it to you. És most szeretném nektek is ezt átadni. And this has potential to change your life. És ebben benne van az a potenciál, amely által az életed megváltozhat. So look at your neighbor. Ezért nézd most a szomszédodra, And say, listen to John. This teaching can help you. hallgass Johnra, mondjad a szomszédnak, hallgass Johnra most, figyelj oda, a tanítás megváltoztathat téged. And then look at your neighbor and say, Most nézd megint a szomszédra, and you need help. igazán szükséged van a segítségre. Can they put on the screen now the 5 levels? Most hadd kérjem meg, hogy vetítsétek ki az 5 szintet. Can they do that for me? Megtennétek, legyetek szívesek. Do I have to push this? Meg kell mondnom. Oh, here it is. Thank you. Itt van. It's already here. I go. Thank you. What would I do without you? Mit tennék nélkül? I couldn't even see the 5 levels. And he said he can't even find it. He's going to teach it to us. Meg se találja, hát hogyan taníthatná? My name's John. What's your name? Johnnak hívnak. Hogy hívnak téged? Peter. Nice to meet you, Peter. Örülök, hogy találkoztunk. You may have to help me today, okay? Lehet, hogy segítségre I lesz. may need to call on you. It's obvious I can't do this by myself, okay? Egyedül nem megy, úgyhogy lehet, hogy segítséget fogok kérni. You may have to travel with me. I don't know. Lehet, hogy velem kell majd utaznod, nem tudom. Can you go to Romania tomorrow? Holnap el tudsz jönni velem Romániába? And then Dubai and Abu Dhabi and Aztán Bahrain. Dubájba, Abu Dhabiba. Okay, you and me, Peter, Jó, okay? akkor ketten megcsináljuk. We're partners, you and me. Partnerek leszünk. Help me out, Peter. Kérlek, segíts. Who's that good-looking young man beside Ki you? ez a fiatalember, ez a jóképű fiatalember mellettem. Is that your son? Fiam? That's very good. Nagyszerű. My dad took me to conferences when I was that age. Amikor ilyen idős voltam, mint te, vagy ilyen fiatal voltam, mint te, akkor az én apukám is magával vitt a konferencián. And Peter, those were the beginning days of me learning how to lead. És Péter, hadd mondjam azt el, hogy akkor ezek voltak az első napok, amikor elkezdtem vezetni. What's your son's name? Hogy hívják a fiadat? Bence. Bente? Bence. Benton? Bence. Bente. Benton. Bence. How old are you? Hány éves vagy, Bence? 12? 12. 12? You're 12. Benton. You're a very lucky young man. Nagyon szerencsés fiatal ember vagy. To have your mother. Are you the mother? You have a very good looking mother. Nagyon jól néz ki az édesanyám. I'm glad you look like her. És nagyon örülök, hogy ráhasonlítasz. You got a wonderful dad. Csodálatos apukád van. Thanks, Mom and Dad, for bringing him. Köszönjük, hogy apu és anyu, hogy elhoztátok őt.
You're very wise parents. Nagyon bölcs szülők vagytok. You're deposited in your son. Már letétet helyeztek el a fiatokban. Help me out, Peter. Péter, kérlek segíts. 5 levels of leadership. Tehát a vezetés 5 szintje. Okay. I want you on a piece of paper to write down what you see on this screen. Szeretném, hogyha lejegyzetélnétek azt, amit a kivetítőn láttok. Vagy nem láttok. Láttok. Thank you, Peter. Köszönöm, Péter. And in a moment, I'm going to start teaching at the bottom level, and I'll teach clear to the top level, and I'll teach you how to grow as a leader. Az alsó szinttel fogjuk kezdeni, és szépen felfelé felhaladunk egészen a legfelső szintre, és meg fogom veletek tanítani azt, hogy hogyan lehet ezeken a szinteken jó vezetőként felnőni. By the way, what I teach you is in a book called The 5 Levels of Leadership. És ugyanakkor hadd mondjam azt is, hogy mindez, amiről itt most szó lesz, ez benne van abban a című könyvben, hogy a vezetés 5 szintje. I am not certain that this book is translated in Hungarian. Nem tudom, hogy lefordították-e már magyarra ezt a könyvet. I have 16 books though that are translated in Hungarian. 16 olyan könyvem van, amelyet viszont lefordítottak magyarra. In fact, this is interesting. Sőt, nagyon érdekes, hadd mondjak valamit. Hungary has more of my books translated into their language than any other European country. Magyarországon van a legtöbb saját nyelvre lefordított könyvem egész Európában. Ez igazság. Which just tells me it's obvious you're the smartest of all the European countries. És ez arról beszél nekem, hogy a ti országotok a legokosabb az európai országok sorában. In fact, look at your neighbor. Sőt, forduljon a szomszédodhoz. Look at your neighbor and ask them, why are other European countries not as smart as we are? És tedd fel a kérdést, hogy vajon a többi európai ország miért nem olyan okos, mint mi? Let's go to level 1. Akkor nézzük az első szintet. This is where you and I begin. Itt kezdjük mindnyájan. Level number 1 is the position level of leadership. Az első szint a pozíció. And the key word at level number 1 is the word rights. A kulcsszavunk ezen a szinten a jogok. At level number 1, people follow you because they have to. Az első szintű vezetőt azért követik a többiek, mert muszáj. Now, 90% of the people in the world think that level number 1 is leadership. A világ lakosainak 90%-a azt gondolja, hogy az első szintű vezetés, ez az első szint maga a vezetés. So, when they get a leadership position, they think, I am now a leader. És ezért azt hiszik, amikor vezetői pozícióba kerülnek, azt hiszik magukról, hogy ettől akkor én vezető lettem. In fact, they'll come to me and they'll say, John, I know you teach leadership. Sőt, oda jönnek hozzám olyan emberek, és azt mondják, John, tudom, hogy vezetésről tanítasz. And they'll say, just last week I became a leader. És azt mondják, hogy múlt héten lettem én is vezető. I said, you did? Azt kérdezem tőlük, Yes. valóban? Yes, I got a leadership job. Igen, vezetői munkát kaptam. I'm a supervisor now. Most már felettes vagyok. I lead my department. I'm a leader. Most már osztályvezető vagyok. Vezető lettem. Listen to me. Figyelj ide, nem. No, you're not. Nem vagy az. You just got a leadership position. Csupán vezetői pozícióba kerültél. You just got a leadership title. Csak vezetői titulusod lett. That doesn't make you a good leader at all. De ez egyáltalán nem tesz téged még jó vezetővé. That doesn't even make you a leader. Sőt, semmilyen vezetővé nem tesz még.
Listen carefully. Figyelj rám most jól. Having a position of leadership doesn't make you a good leader. Attól, mert valaki vezetői pozícióba kerül, attól még nem lesz jó vezető. And yet most people think it does. És ennek ellenére legtöbben azt hiszik, hogy ez megtörténhet. 35 years ago when I started teaching leadership in America, 35 évvel ezelőtt, amikor elkezdtem Amerikában vezetésről tanítani, there were no leadership books written. akkor még nem igazán voltak vezetői könyvek. There were books on management, not leadership. Management könyveket lehetett találni, de nem vezetésről szól. And I determined to teach a much higher level than just management. És arra határoztam el magam, hogy sokkal magasabb szintről akarok beszélni és tanítani, mint csupán management. But in the 1980s in America, you couldn't go to a bookstore and buy a leadership book. A 80-as évek Amerikájában nem, a könyves polcain nem volt vezetésről szóló könyv. You bought a management book. Management szakkönyvet vehettél. So when I started holding leadership conferences, people would say, why should I come? Ekkor, amikor elkezdtem vezetői konferenciákat tartani, az emberek azt kérdezgették, hát de minek menjek én el erre? They would say, I'm already a leader. Why would I go to a leadership conference? I already have a position of leadership. Már vezető vagyok, már vezetői pozícióba kerültem, miért mennék el? And it took me several years to help people in America understand that just because you have a leadership title and position, that has nothing to do with being a good leader. És jó néhány évenbe került az, és telt az, míg megmagyarázható, és rávehettem többeket arra, hogy az, hogy egy vezetői pozíciód van, annak még semmi, de semmi köze nincs ahhoz, hogy vezető vagy-e vagy sem. So let me ask you a question. Ezért hadd tegyem fel számodra is a kérdést. How many of you have ever had a boss that wasn't a good leader? Hányan vagytok itt olyanok, akiknek az életében volt már olyan főnök, aki nem volt jó vezető? Can I see you? Emeljétek fel a kezeteket. Yeah. Igen. Wasn't any fun, was it? Nem volt túl nagyszerű érzés, ugye? Wasn't any fun to have a bad boss that couldn't lead? Nem volt túl szórakoztató, ugye, amikor olyan a főnök, aki nem tud vezetni. Now, did they have a leadership position? Vezetői pozíciója volt ennek a főnöknek? Yes. Igen. Were they a good leader? Jó vezető volt? No. Nem. So you may have a leadership position today Tehát lehet, hogy te is úgy vagy itt, hogy vezetői pozíciód van, and be a very poor leader. és ennek ellenére nagyon szegényes a vezetése. The lowest level of leadership is the positional level. A vezetés legalacsonyabb szintje a pozicionális vezető. This is the lowest level. A legalacsonyabb szintje. This is the least effective level. Ez a legkevésbé hatékony szint. If you're just a level 1 leader and no higher, you will never be successful. Hogyha első szintű vezető vagy, és soha nem jutsz tovább és magasabb szintekre, soha nem lesz belőle jó vezető. Here's what I say about level 1. A következőt szoktam mondani az első szintről. It's a good place to begin. Nagyon jó, ha itt kezdi az ember. It's a bad place to stay. De nagyon rossz, hogyha itt ragad. And yet 90% of people who lead never go higher. És mégis mindennek ellenére a vezető 90%-a nem lép tovább felé a szint felé. Now, let me tell you what's positive about level 1. Nos, hadd mondjam azt el, hogy mi a pozitívuma ennek a szintnek, az első szintnek. If you're a level 1 positional leader, hogyha az első szinten lévő vezető vagy, and you have certain rights, és ezért jogokkal ruháztak fel, then people follow you only because they have to. Akkor az emberek azért követnek téged, mert kötelező nekik, mert követniük kell. They don't follow you because you're good. Nem azért követnek, mert jó vagy. They don't follow you because you help them. Nem azért követnek téged, mert segítesz nekik. They follow you because they have no choice. Hanem azért követnek, mert nincs más választásuk. That's not leadership. De ez nem vezetés. That's dictatorship. Hanem ez diktátorság.
what you want to be? Szeretnél diktátor lenni? Is that what you want to do? Ezt szeretnél tenni? There's a much higher, better way to lead than just leading from title and leading from position. A vezetésnek létezik sokkal, de sokkal jobb módja is, és sokkal jobb, magasabb szintjei, mint csupán a pozíción és a titulusod miatti vezetés. But if you get a leadership title or position, de hogyha vezetői pozícióba kerülsz és vezetői titulust kapsz, take advantage of it in a positive way. Akkor pozitív módon használd ki annak az előnyeit. Say to yourself, since I have this title and position, I'm going to learn to lead. Határozd azt el, hogy itt vagyok ebbe a pozícióba, akkor már ha itt vagyok, ide kerültem, akkor megtanulom, hogyan kell vezetni. When I started off, as you start off, on level 1, amikor itt kezdtem a vezetést az első szinten, mint ahogy bármelyikünk, it was very positive for me because I began to learn how to lead more effectively. Akkor nagyon pozitív volt ez, mert megtanultam ebben a pozícióban, hogy hogyan legyek hatékonyabb. Level 1 is a great place to grow. Az első szint nagyszerű hely arra, hogy növekedjünk. Level 1 is a great place to learn. Az első szint nagyszerű lehetőség és hely arra, hogy tanuljunk. It's a great place to stay, but you don't, or to start, but you don't want to stay there. Nagyszerű kiindulási pont, de nem szeretnél ott ragadni. And let me tell you why. És hadd mondjam azt is el, hogy miért nem? It's the lowest level of all. Azért, mert az összes vezetői szint közül ez a legalacsonyabb. If you are a positional leader to your people, hogyha a népedet, a rábízott embereket úgy vezeted, hogy csak pozíciód van, let me tell you why you will never be successful in leading them at that level. Akkor hadd mondjam azt el nektek, hogy miért nem lehet soha sikeres az ő vezetésükben. People who follow a level 1 leader, azok az emberek, akik első szintű vezetőt követnek, don't give that level 1 leader their best. Soha ezek az emberek nem a képességeik legjobbát adják a vezetőnek. They give that level 1 leader their least. Hanem mindig az elvárható minimumot szánják oda neki. And herein is the problem with level 1 leadership. És tehát a következő a probléma az első szintű vezetéssel. People who follow a level 1 leader, azok, akik első szintű vezetőt követnek, always give the very least. Mindig az elvárható legkisebb, legkevesebbet adják. They always ask themselves, how little do I have to do to keep from being fired? Mindig azon tanakodnak magukban, hogy vajon mi az a minimum, amit meg kell tennem, hogy kövessek. How little do I have to give? Vajon mi az a minimum, amit oda kell szállnom, oda kell adnom? And they always give the least amount of effort and the least amount of time and the least amount of energy. And you can't build a great company or an organization when people are giving you their least. Idejükből, erejükből, figyelmükből, energiáikból mindig a legkevesebbet adják, amit elvárnak tőlük. És nem lehet szervezetet, vállalkozást, semmi nem lehet építeni a legkevesebbel. Let me give you an example of a level 1 company or level 1 church or level 1 business. Hadd mutassak be egy egyes szintű vállalkozást, gyülekezetet vagy bármilyen szervezetet. If I work for a level 1 leader, hogyha én egy ilyen egyes szintű vezető alá vagyok beosztva, mint munkás. And remember, people that work for level 1 leadership companies and individuals, they give the very least, not the best. Ne felejtsük el, hogy akik ilyen vezetők alá vannak beosztva és nekik dolgoznak, mindig a lehető legkevesebbet szánják oda. So if I work for a level 1 leader, tehát ezért, hogyha én egy ilyen munkás vagyok, and quitting time is 5 o'clock. És mondjuk 5 órakor van a munkaidő vége. At 4:30, akkor már fél 5-kor, 30 minutes before the official quitting time, már 30 perccel a hivatalos munkaidő vége előtt, I'm starting to clear my desk. már elkezdek rendet rakni az asztalon. I'm clearing my desk. Rendet teszek. I'm getting everything clear. Because I'm 30 minutes away from quitting time. Miért? Mert már 30 perc és itt a munkaidő vége. And I want to make sure that at 5 o'clock I can leave immediately. És biztos akarok lenni abban, hogy amikor 5 óra, akkor rögtön leléphetek. In fact, 5 o'clock is the highlight of my day. Sőt,
az 5 óra a nap fénypontja számomra. It's when I get to go home. Ez az, amikor hazamehetek. It's when I quit. Amikor leléphetek. I'm free at last. Ó, végre szabad vagyok. I can leave. Már végre elmehetek. So at 4:30 I clear my table. Tehát 4 óra 30-kor, fél 5-kor rendet teszem. At 4:45 3:45-kor. I leave my table. Felállok az asztal mögött. And I go around the offices. És végig látogatom az irodákat. And I say goodbye to everybody. Elköszönök mindenkitől. I'll see you tomorrow. Holnap találkozunk. Good to be with you today. Ó, nagyon jó, hogy beszéltünk ma. Call me tonight. Ó, este hívsz fel. Bye. Sziasztok. At 4:50 4 óra 50-kor. I go to the restroom. Nem a WC-re. I want to be sure to do that on company time. Biztos, hogy a vállalat által fizetett időben akarom ezt megtenni. At 4:55, Aztán 4:55-kor I'm back at my desk. visszaülök az asztalhoz. No, not to work. No, Nem a munka miatt. no work. Nem, munkáról szól. I'm changing shoes. Nem, cipőt váltok. I'm putting on my running shoes, my track shoes. Sportcipőt, futócipőt veszek föl. Because at 4:58, Azért, mert 4:58-kor I'm down in my starting position. ott vagyok a rajtgépben. I'm watching the clock. Nézem az órát, I'm doing a countdown. és számolok visszafelé. At 5 o'clock, És 5 órakor I'm gone. már ott se vagyok. I'm gone. Ott se vagyok. I'm gone. The leader comes through the office Akkor jön a vezetőket az irodába, and he says, és azt mondja, where did they all go? Where are the people? hova tűnt mindenki? Hol vannak az emberek? They left so fast. Annyira gyorsan eltűntek. Do you know how I can do that? How I can leave so fast? Tudjátok azt, hogy mi a titka annak, hogy ilyen gyorsan eléphessen? Practice. Gyakorlat. Daily practice. Bizony. Naponta gyakorolni kell. Because you see, every day I can hardly wait to stop working because I follow a level 1 leader. Minden nap alig várom, hogy leléphessek, befejezem a munkát, mert egy egyes szintű vezető van fölöttem. In fact, the leader runs to the window to look out at the parking lot. Sőt, rohan a vezető, kinéz az ablakon, nézi a parkolót. We left so fast. Nagyon gyorsan eltűnt mindenki. And when he looks out at the parking lot, És mit lát a parkolóban? everybody's gone. Senki nincs ott sem. The last 3 cars are peeling out. Már az utolsó 3 autó megy éppen ki a parkolóból. He says, how did they get out of the parking lot so quickly? Azt kérdezi, hogy ilyen gyorsan léptek le a parkolóból. It's very simple. Nagyon egyszerű. In level 1 companies, Az első szintű vezetőkkel ellátott vállalatnál. when people drive into the parking lot in the morning, Reggel, amikor megjön az ember az autójával, they don't head their car into the akkor parking nem lot. oldal előre áll be a parkolóba. Nem. They back their car in the parking space. Betolad a parkolóba, a parkoló helyére. So when it's time to leave, Azért, hogy amikor eljön az a menetel ideje, akkor már rögtön le is léphet. they can shoot right out. Rögtön. My name is John, and I'm your friend. John vagyok, a barátod. Listen carefully. Figyelj jól. You will never